A házat vezető elnöknek joga van arra, hogy köszöntsön karzaton ülő vendégeket, a díszpáholyban ülő vendégeket. A házat vezető elnöknek joga van arra, hogy megemlékezzen jeles napokról. Engedjenek meg 10 másodpercet, hogy a házat vezető elnöknek joga legyen arra, hogy tiltakozzon. Tiltakozzon, mert tegnap túllépett egy határt egy parlamenti képviselő. Egy képviselőtársunk túllépett egy olyan határt, amelyről azt gondoltam ezidáig, hogy a Magyar Országgyűlés termében ilyen nem fordulhat elő. Nem fordulhat elő, hogy bármelyikünknek a származását nemzetbiztonsági kockázatokra vagy bármi másra hivatkozva, vagy csak egyszerűen a származást listázva szájára vegye egy képviselő a többi országgyűlési képviselőtársának felmenőit, utódait, származását. Én tudtommal nem vagyok zsidó származású, de hogyha a Jobbik esetleg azt felkutatja, hogy vannak ilyen gyökereim, büszke leszek rá. Tudtommal nem vagyok cigány származású, de hogyha felkutatja esetleg a Jobbik, hogy vannak ilyen felmenőim, akkor büszke leszek rá. Tudtommal nem vagyok palesztin származású sem, török származású sem, német származású sem, nem tudom, hogy milyen gyökereim vannak, magyarnak születtem, és éppen ezért mindazokra tekintettel és mindazokkal szolidarizálva, akiket önök listázni akarnak, én a mai napon az országgyűlés elnökeként úgy fogok dolgozni, hogy csak azért, hogy önök is lássák, feltűzöm a sárga csillagot. Önöknek gratulálok, sikerült egy olyan határon túllépjenek, amely a Magyar Országgyűlésben számomra elfogadhatatlan, és ahogy a többségi reakciót hallottam, az országgyűlés 80%-a számára elfogadhatatlan. És köszönöm szépen, kis 90%-a, és megtiszteltek azzal, és ez egy nagyon fontos élmény számomra, hogy a kormánypárti és az ellenzéki pocsorokban senki nem kiabált be, hogy az elnök valójában nem a dolgát tette. Köszönöm szépen azt, hogy türelmesek voltak.